tudja, hogy tartozásunk van. A jelenkornak tartozása van az őseink felé, és tartozásunk van az unokáink felé. Az őseinknek azért tartozunk, mert az ő harcuk adott lehetőséget nekünk, hogy mi most egyáltalán itt legyünk és magyarul szóljunk egymáshoz. És tartozunk az unokáinknak, mert ezt a lehetőséget nekünk most és itt kell megteremteni. És ebben a helyzetben ha ezt megtettük, akkor szinte mindent megtettünk, magyarrá váltunk. És én ezt is mindig elmondom, hogy ma nem elég magyarnak születni, nem elég magyarul beszélni. Számomra ez egy nagyon leszűkítő, kirekesztő magyar kép. Elismerem. De számomra csak az magyar ma. Nem az, akinek a vére magyar, vagy aki magyarul beszél. Ez még kevés. Kevés otthon a számítógép előtt okosakat írogatni, vagy a fotelből okosakat mondani. Csak a tettei teszik ma magyarrá a magyart. És innen üzenjük azoknak, akik bennünket meg akarnak félemlíteni, el akarnak takarítani, meg akarnak semmisíteni, ismerjük nekik, vagy üzenjük nekik, hogy ismerjük már a fajtájukat. Elegendő csak az elmúlt 100 év magyar történelmének lapjait, dicstelen lapjait fellapozni, mindig előbújtak, hogy pusztítsanak. Felismerjük már a csúszó-mászó férgeket, felismerjük már a dögevők rettenetes szagát, felismerjük alattomos, sunyi tekintetüket 100 közül is. De legfőképpen a terveiket ismerjük. Rövid és hosszú távon is. Tudjuk, hogy mit terveznek ezzel az országgal, mit terveznek ezzel a nemzettel hosszú távon. Azt is tudjuk, hogy velünk mit terveznek. Tudjuk és számítunk arra, hogy a Jobbikra, a Gárdára, a nemzeti egyletekre, a Népfőiskolára, a nemzeti szervezetekre, minden nemzetben gondolkodó magyarra nehéz idők jönnek az elkövetkezendő napokban, hetekben, hónapokban. Tudjuk, hogy számukra most már semmi sem lesz szent. Mindent meg fognak tenni ellenünk. Ármány, hazugság, médiakampány, titkosszolgálat, judáspénz, nyílt és burkolt erőszak, jogi támadások. Óriási a tét, meg is értjük, hogy ennyire igyekeznek, hiszen egy egész ország, egy egész nemzet, zsíros földek, aranyat érő, éltető vizek, egy gyönyörű vidék, egy gyönyörű föld a tét. Ezt akarják megkaparintani. De jobb, ha tudják, hogy ismerjük a hamis kártyásokat. Tudjuk, hogy kidülled a szemük a pirosásztól. Kidülled a szemük a Kárpát-medencétől. De ez a pirosász a miénk. És az idő nekünk dolgozik, és ha eljön az idő, és nincs már messze, akkor nem ránk fog majd jönni nehéz idő, hanem rájuk. És mi nem ármánnyal, nem hazugsággal, nem jogi támadásokkal, nem judáspénzzel, nem média kampánnyal fogjuk őket eltakarítani a politikai közéletből, hanem az igazság erejével. És ha már itt ma esküdtettek néhányan, engedjék meg, hogy én is egy kis kurta esküt tegyek. Én, Vona Gábor, esküszöm, hogy a Jobbik elnökeként mindent meg fogok tenni azért, bármit, hogy azok, akik ma elvtársaknak hívják magukat, rövidesen cellatársak legyenek. Isten engem úgy segéljen! Köszönöm a Jóistennek, hogy itt és most lehetek magyar. Köszönöm nektek, hogy ti vagytok a barátaim. Köszönöm nektek, hogy közétek tartozhatok. Adjon az Isten!